Üdvözöllek Dél-Amerikában, a Chapada das Mesas Nemzeti Parkban. Na jó, ez is egy Planet Zoo állatkert, de nem kimondottan állatkertnek tervezve, hanem nemzeti parknak. A Planet Zoo 4 éves, de még mindig nagyon várt minden frissítése és kiegészítője. A közössége nagy. A fejlesztők minden évfordulón egy újabb állatot adtak hozzá a játékhoz, és ez 2023-ban az Örvös Pekari volt. Emiatt úgy döntöttem, hogy ha már állatkertbe zárták a pekarikat, én szabadon engedem itt, az otthonukban. Na jó, csak virtuálisan. Ez a nemzeti park a valós brazíliai Chapada das Mesas Nemzeti Park után kapta a nevét, amely a brazil Cerrado része, vagyis egy trópusi szavannával borított bioszféra. Mivel Planet Zoo, ezért állatkertként kell elkönyvelni, de mint látható, úgy tervezem, hogy amennyire csak lehet, ez az egész környék egy nagy nemzeti park formáját vegye fel. A teljes park építési videóit jelen pillanatban a csatornám támogatói tekinthetik meg, habár a Lajhárok ligetjének videója nyilvánosan megtekinthető bárki által. Mivel ide őshonos állatokat telepítek, ezért az Örvös Pekariknak is itt a helye. Kifutó helyett egy kis teritoriumot kapnak, ahol a hegyen élő pumák figyelhetik őket, de mégis biztonságban vannak. Na de térjünk át a párosúlyú patások rendjébe, ezen belül pedig a pekari félék családjába tartozó Örvös Pekarikra. Apropó, nemrég az erdélyi Marosvásárhelyi állatkertben jártam, és megtudtam, hogy ott él a legnagyobb európai állatkerti Örvös Pekari konda. Eredeti elterjedési területük széles körű, az Amerikai Egyesült Államok délnyugati részétől Észak-Argentínáig terjed. Uruguayból kipusztult már 100 éve, de 2017-ben újra betelepítették. Vannak populációi Trinidad és Tobago szigetein, de ez az egyetlen karibi zóna, ahol él. Az Egyesült Államokban az arizonai Tucson és Phoenix városaiban is jelentős populációi élnek. Sokféle élőhelyen megtalálható és nagyon alkalmazkodó faj, így a sivatagoktól a cserjéseken át a szubtrópusi és trópusi területekig, vizes élőhelyeken, szavannákon és sok más helyen él. Guatemalában 3000 méter tengerszint feletti magasságban is láttak Örvös Pekarikat. Északi elterjedési területein kibírják a kevés havat és a kevéssel 0 fok alatti hőmérsékletet is. Habár közeli rokonok a disznófélékkel, mégsem egy családba tartoznak. A játékban Dicotiles Tayacu névvel jelenik meg, mivel 2020-ban az American Society of Mammalogists elfogadta ezt az elnevezést, de mások, beleírtva a Természetvédelmi Világszövetséget, a Pekari nembe sorolják Pekari Tayacus névvel, de van olyan tudós is, amelyik a Tayacu nembe sorolja. Első leírója Carl von Linné volt, és 1758-ban a Systema Naturae 10. kiadásában már megjelent. Elterjedési területein a köznyelvi elnevezése Saino, Baquiro, Javelinia, de nevezik pézsmadisznónak is, vagyis angolul muskhognak. Trinidad szigetén a köznyelvi neve Cuenc. Maga a pekari szó a Kalina nép karib nyelvéből ered, ahol az állat neve Pakira vagy Paquira. Hatalmas elterjedési területei miatt 14 alfaját különböztetik meg, de ezeket most nem sorolom fel. Az állat hossza 80-100 cm, marmagassága 30-50 cm közötti, súlya 15-25 kg. És rövid farka van, 1-5 cm. A kan és koca méretei között nincs számottevő különbség. Szőrzetük sötét szürke, a malacok vöröses színűek, és a hátukon egy keskeny fekete csík látható. Nyakukon jellegzetes szürkés-fehér szőrgallír látható, erről kapták a nevüket.
Állkapcsát 90 fokban tudja kinyitni, emiatt agyarai veszélyes védekező fegyver lehetnek ellenségei ellen. Ezekkel az agyarakkal túrja a földet és keresi a táplálékot, de ezekkel vadászik kisebb állatokra is. A disznóféléktől eltérően az agyarai nem hajlottak, hanem egyenesek és lefele állnak. Társas állat 14-15 egyedet, kant, kocát, malacot vegyesen számláló kondákban él, de ezek néha elérhetik az 50 egyedet is. A kondák területe fél és 8 négyzetkilométer közötti lehet. Ezt a területet megjelölik a hátukon levő szagmirigyben termelt válladékkal. Éjszaka üregekben vagy fák gyökerei alatt alszanak, de van, ahol éjszaka is aktívan keresik a táplálékot. Nem vetik meg alvás szempontjából a barlangokat, a rönkök üregeit, a kivágott farakásokat, de még az elhagyatott bányákat sem. Az örvös pekarik, mint a disznó alakú rokonaik általában mindenevők. Megeszik a gyökereket, a gumokat, hagymákat, füveket, gyümölcsöket, magvakat, hajtásokat, a kaktuszokat, kisebb gerinceseket és gerincteleneket egyaránt. Esznek gombát, rovart, elpusztult madarat, rágcsálót, gyíkot, halat, kígyót, békát, komolyan még a mérges kígyókat is levadásszák. Ami náluk kisebb és mozog, az nincs biztonságban. Sőt, akkor sincs, ha nem mozog. A gyomruk 4 kamrás, ebben is különböznek az Eurázsiában és Afrikában élő disznóféléktől, ugyanis így könnyedén megemésztik a cellulózt. Lakott területeken megdézsmálják a terményt és a dísznövényeket. Cserébe az örvös pekarikat megdézsmálják az emberek és más ragadozók is. Legfőbb ellenségeik az emberen kívül a pumák, a mexikói farkasok, a préri farkasok, a jaguárok, a kajmánok, a hiúzok, míg a malacait kisebb ragadozók is elkaphatják. Egy örvös pekari, ha fenyegetve érzi magát, akkor az agyaraival védekezik és elereszti a bűzbombáit is. Ha pedig nagy macska támadja meg a kondát, akkor a vezérkan a konda és a támadó közé áll és próbál védekezni, hogy a többiek menekülni tudjanak. Tehát a vezérkannak nem csak előjogai vannak, hanem kötelezettségei is. A születéseket egész évben regisztrálták, bár az Egyesült Államok déli részén a nyári esős évszakban van a születési csúcs. Ez azt jelenti, hogy párzás bármikor történhet. A koca akkor párzik, amikor kedve van és nem vemhes vagy nem nevel malacot. A kan akkor párzik, amikor tud. A vemhesség 138-150 napig tart. A szülés idejére a koca elvonul a kondától és malacokkal tér vissza. Egy koca 2-3 malacot ellik, amelyek már születésükkor fel tudnak állni és futni is tudnak, ha esetleg menekülésre kellene fogni a dolgot. A malacokat ezután az egész konda nevel. 3 hét után már fogyasztanak szilárd táplálékot, az elválasztás 2-3 hónapos korukban történik, de 9 hónapos korukig az anyjuk mellett maradhatnak. A kocák 8-14 hónapos korukban, míg a kanok 11 hónapos korukban érik el az ivarérettséget, és akár 10 évig is élhetnek. Dokumentált, hogy az amerikai őslakosok idején a pekarikat megszelídítették. Étkezési és rituális célokra tartották Yucatánban, Panamában, a Karib-tenger déli részén és Kolumbiában. Húsuk miatt akár farmokon is tenyészthetik őket, mint ahogy a saját idejükben a maják is tették. Szerepel a Science 2-es függelékében, amely alól kivételt képeznek az Egyesült Államok beli és a mexikói populációk.
Az Egyesült Államokban például a fajt vadállatként kezelik a nemzeti parkokon és rezervátumokon kívül, és az állami hatóságok által működtetett kvótarendszer keretében engedéllyel lehet rá vadászni. Brazíliában teljes tilalom van érvényben a nem őslakosok általi pekari vadászatra, bár ezt sok államban nem tartatják be. Kolumbiában és Venezuelában engedélyezett a létfenntartásra szánt vadászat, de ezekben az országokban tiltják a pekari termékek forgalmazását, míg más országokban, például Peruban a létfenntartásra vadászók a bizonyos szabályozásokat betartva pekari termékekkel is kereskedhetnek. Mivel a fajnak magas az alkalmazkodó képessége és populációi számosak, elterjedési területük hatalmas, ezért a Természetvédelmi Világszövetség listáján a nem fenyegetett kategóriában szerepelnek. Most pedig tekintsd meg a teljes Chapada das Mesas Nemzeti Park területét, legalábbis ami eddig elkészült belőle. Ha tetszett, írd meg kommentben, hogy melyik rész tetszik a legjobban, és nyomd meg a lájkot! Amint említettem, az építési videókat egyelőre a tagok tekinthetik meg. Köszönöm, hogy megnézted! Legyen gyönyörű napod!